látunk elég sok bűnözőt. Hát tegyél egy kört a 4-es kocsmával, az mindig szetrengeni szoktak a részegek. Ez biztosan találsz egyet-kettőt, akit bekasztíthatna. Ez különben nem kapjuk be a jussunkat a főnöktől. Akkor tegyél egy kört a 4-es kocsmánál, na, azonnal menjetek. Várjál, hírünk van. Hát valaki ide menstruált, úgy látszik. Valakit találtak, hallom a rádióban, valakit találtak. Hol? 4-es kocsmánál? Na, biztosan csak ott lehetett. Csak ott van mozgás ebben a városban. Éj, fiúk, találtak a 4-es kocsmánál egy részleges. Olimpia forró, muszájból tolókocsiba tenni. Bört! A lábra állni nem bír olyan részleg, a 4-es kocsmánál szetrenget. Bört! Bört! Jó, de jó, beszéljetek magam ezen az ágyon. Ó, de jó az élet. Ez a legjobb ágy, ahol megújjátok már. Kurva életlen. Hát te már mit keresel a szobában? Mit keresel itt a szobában? Áruld el. Hát semmi, csak a kötelező olvasmányt olvastam. A kötelező olvasmányt olvastam tényleg. Kötelező olvasmány, ilyenkor itt. Akkor tolj a szobámból, de azonnal. Senki nem tortózkodhat ilyenkor a szobámban, világos? Hát jó van. Megfogod, te süket vagy? Hogy nézel te ki, bassza? Nézd már magadra. Egy kocsmája mondta, hányadék vagy. Undorítóan néznek, ronda vagy. Pocsék. Annyira mondom, hogy elhányom magamat tőled. Hogy nézeltek, mint egy kis hiba? Kocsmány vagy, ez madár ijesztő. Nem néztél ma tükörbe? Egy kocsmány, undorító hányadékos, komolyan. Na ide figyelj, lehet, hogy hányadék vagyunk, de én is kinyaltam a filámod a férjed, és a segered is fényesre nyomtam a neked. Na ez mit szólsz, öcsém? Na ez mit szólsz?